Az SCPSL-nek kijött a frissítése, a 14.0-es verziója. Sok minden változott, a helységek, a karakterek, a fegyverek és sok más, amit együtt fogunk felfedezni az SCPSL-ben. És olyan vékony lett a hangja. Most komolyan megöltél egy kisgyereket. Vékony lett a hangja. Megöltél egy gyereket. Bosszi, megverünk ezt. Kikiszott új update-ért. Ez felháborító. Hát most léptem be. Én is. Fixen elmondom, hogy Semmit. fiúk, állj meg, álljatok, ne izguljunk, jó? Fejbe lőttél egy tutoriát. Kuss! Hogy nézzük? Az igen! Nézzük! Nincs eszemet, keci! Hallod, nincs eszemet! Hallod, kurva hideg van. Hogy megyek? Hogy megyek C-vel? Hallod, mint aki lopakodik. Nem vagy legugolva. Azt a kurva. De Azt hallod, az nagyon... igen. Amúgy lehet, hogy a déklasszok megfognak így, felfáznak a igen. déklasszok. Hát Nem, hideg van van. rajtuk cipő. Hát te hogy Ja. ugrálok, ha azt nézem, hogy ugrálsz, keci? Ugrálunk ilyen. Jó, hey, nyisd ki. Nézd meg, hogy hogyan nézzünk ki. Gyerek, Úristen, Walter White! nézd meg. Walter White! Az igen. Walter White! Úristen, Walter White! Az igen. Hogy kell azt, amit mondtál? Úristen, Walter White! Walter van. Melyik az igazi? Ó, kivették, hallod a... Polgömböket. Itt egy mogyi. Ahol van itten egy admin. Van modi? Kirúgott a Sziasztok! játék. Engem is Kirúgott a Hát, hogy játék. kinyitottam a karácsonyfánál az ajándékot, és kikikkelt. Aha, engemet is. Mit írt ki? Hogy Egy ki kick from the lettél. server. Igen, kirúgott. Én Class D voltam, a egyik pedig, hát tudós. Én meg igen tudós, mind a ketten 9-14-be, de Aha. na mindegy, valami kis bug. Még Akkor a vannak izével bugok. karácsonyfával. Na, megvárok mindenkit. Imádom, hogy lenni. Legyek kisgyerek. Hey, legyek kisgyerek! Gyere ide! Miért vagy halott? Ez mi? Torta. Várjál, ne vegyél be, várjál. Kicsi állva leszoklak. Ja, van staminál? Vagy mi? Van, vegyél be, de te is vegyél be, vegyél kicsi. Na, hogy hallunk? Mi van itt? Ja, ide. Miért van, te mindig vagyunk? Nagyon kurszai. Na, menjünk a 914-hez. Menjünk a 914-hez. Ottan tudra még van valami tucos. Ha nem dob ki megint a Várjál, játék. van egy jó ötletem. Overall decontamination in T-minus 10 minutes. Figyelj, abból ne vegyél belőle, megcsinom, ne vegyél belőle. Kösz, admin. Tactical holiday unit. Na, hello. 11. Designated hotel. Figyelj, ne vegyetek a bro. De nyisd már ki, meg nem vagyok kötözve. Ne vegyél a cukorból, mert kidob a játék még a karácsonyfából se. Mi van, már megadtuk magunkat, mit lősz? Nem fognak bannolni a Figyelj lelősz. már ki, mert még tutoriában nem voltam.
miért ilyen a hangod amúgy? Torna? Milyen torna? Azt az a good only skills. Az szép. Hát ez ugyanaz. Hát talán egy picit nagyobb. Így nem lehet felugrani, akkor lehet oda. Mi a fasz? Ahó. Ki van itt? Ki van itt? That's why it's kapott a dizájnt. Van itt a itt. Azt vezeget. Már rittat meg egy MTL. Ahó. Oké, változott fel, ott vagyok a gétánál, oké? Hey, add meg magad! Nyugalom, már rég megadtam magamat. Van piros kártyám. Gyertek. Ja, nekünk is van, csak izé, Ide meg kéne kapcsolni, hogy... ide leraktam még egyet, akinek kell. Itt van a gétán. Neked milyen helmeted van? Milyen helmet? Vagyis páncél. Csicska szar. Ez jó. Úristen, köszönöm. Szívesen. Milyen jó gyerek vagy. Ha megdobom most hóval, hógolyóval, mennyire hal bele? Be van kínod. Majd dobhatlak? Mi volt ez? Mi a fasz volt ez? Gyere már! Káosz! Gyere már! Káosz. Gyere már, bazd meg! De te miért? De! Meghalt bárni! Bazd meg! Most le kell mikróznom mindent. Vagy azt tudom, hogy... Nem mikrózom senkit! Ott van fent a káosz. Bár együtt kell működnünk, ha meghalsz, légy színe. Inkább bújjál el, bújjál. Voltam 6 ember egy izén, és most vagyok 30, annyi esélyem volt. Így van. Szerintem skill issue. Nagyon jó hangod. Amúgy viccesek voltak a készítők, írtok egy Megmaradt a hang. Várj, pont sikíts egyet. Csak nem, fiúk, nem már. De vicces a hangod. Ajándék. Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
igazad van, fiú. Nem hiszem, hogy ki kéne venni, mert... Ó, bazd meg. Nem hiszem el, hogy ti nektek megadja, én meg kibaszódok a gecibe. Én is ki lettem bombázva. Kell egy medkit? Kösz. Hát én nem bombázva, hanem kivettem az ajándékot, és abban a pillanatban kirúgott a szerver. Engemet is. LeBron James! Ajaj! LeBron James! Épp nincs szárgám. 20. Azt a kurva, hogy élik még? Én nem tudom. Mi? Valaki talált flamingót? Nem jó! Van itt megkártya. Nagyon, nagyon. Gyere. Várj. Gyere. Flamingó! Gyere. Ki tudlak vinni tikteket. Gyertek. Erre. Gyere! Zárjátok az ajtót. Ott van bírát mögöttünk! Zárjátok az ajtót. Itt a kapu! Itt van áll! Gyere! Itt van áll! Gyere már! Mögé bezár. Na gyertek. Várjatok meg. Oké. Mert 3 káosz lesz. Nem tudom, hogy legyen 3. Vagy MTF-ek lesznek, vagy káoszok. Mik akartok lenni? Jó van, káoszok lesznek. Miért világítasz kéken? Másról túlértük eddig. Hallod, ez hit. Megvárlak itten tikteket, jó? Menjetek, majd lekötöztök. Én magam, hát nem lesz a szém. Nem. Push, flamingo! Itt vannak a flamingók, fent vannak a gate-ben. Fent vannak a gate-ben a flamingók. Push, flamingo, hátam mögött. Fent van a gate-ben a flamingók, úgyhogy futálsz, nehogy megöljél. Gate-án, inkább menjünk fel. Flamingók vannak fent. Flamingók vannak. Ne hallod? Komoly. Direkt is. Nem lőlek és te akkor is. Elkapott a 106. Sokan szemsződökkel, szépekes. Sayonara. Bejött a sayonara. Kijutottam. Bro, kijutottam éppen.
Az komoly. Aha. Bro, kiutottam éppen. Ja. Micsoda lett a mikró? Mi ez a mikró, baszd meg? Majdnem. Ez kurvára megvan! Mi volt ez a mikró? Kombájnok lettünk, kombájok vagyunk! Kombájok vagyunk! Persze kombáj hadsereg! Hogy nézünk ki? Megjött a kombáj! Megjött a kombány. Megjött a kombáj hadsereg, fiú! Megjött a felveszőség a szigetes városból! Na már! Megnincselj. A jót. Hát hol van? Vagy nem? Na, akkor jogi. Ez egy Dragon Ball amúgy. XP, ez egy Dragon Ball. Igen? Ajaj. Úristen! Szolgálnát! Ez másféle hógolyó. Enyém Másfajta sárga. hógolyó. Ez ilyen... Hol találtátok a tortát? Várj, ez új update. Tök jó lenne, nem lenne amúgy -1 FPS-em. Aha. Bro, az a 10 FPS, ami most van. Megdobtam! Karácsony. Ez a szeretet ünnepe! GG. Ez... Skibidi on the wall. Levi? Haha. Azt amennyien jöttünk össze itt most. Mindjárt igen, meg a szerver. Megszaporod. Mindjárt fingóba. Megszaporodja, mint a flamingo. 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 Kinek ilyen gyerek? Szaporodunk. Hallod, itt is voice changer ez. Jó játékot. Ez nem voice changer. Flamingo. Flamingókkal laggolok, Jézusom. Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction. 096. Nézzél le. Nézzetek le 096. Vannak meg kártyája? Nekem nincs, de el szeretnék menni. Jaj. Doki. Futás. Hoppá, ez véletlen volt, bocs. Véletlenül nem a kút nyomtam meg. Valaki ránézett. Megadom magam. Itt van a Doki, még a 096. Nyisd ki az ajtót, nyisd ki. Futás. Gyerünk. Mindenki jön. Menj. Hívjuk le a másik liftet neki. Gyerünk, menjünk. Ide, bújjunk be. Nem, menjünk a Doki után. Miért tudod csak? Semmit sem tudok. Ne lőj! Men! Lőd már le! Lelövöm, igen! Csuk be! Bro, ide be vagy Bomba! szárva. Bomba! Bro, tudod, hogy ide be vagy szárva. Na beszélgessünk, van PC? Ha van PC, akkor menjél a Dokihoz. Dokinak oltesztéhez. Teleportálj oda, ha van PC. Ha nincs, akkor tudod ide. Aha, szóval nincs PC, és úgy hallom van kutya.
Ha kiengedlek, akkor mindenki utálni fog, de ha nem engedlek ki, akkor én fogok meghalni. Hát ez 50-50%, hogy meghalok vagy nem. Úgyhogy van Doki is. Ha Doki ide jönne, akkor fel tudna érezni. De hát túl sokan vantok. Mennyi SCP van amúgy meg az összes? Van nagyon sok minden, ugye? Jó ez az update, ugye? Hát, hagyném, hogy mik vannak itt. Semmi jó. Nagyon mit csináljunk. Ha-ho, ki van itt? Ne nyisd ki, mert egyszerűen itt van hát a 173. Szemüveg. Hagyném, milyen ez a szemüveg. Nem látok semmit. Megkérdezhetem. Hello. Látlak, kutya. Éppen kerget egy... ja, ott van egy plastik. Aha, megy a kutyám. A kutya éppen ott van a plastik. Ott van. Hello, stop! Ott van 2 ember. Ho-ho! Ott van a Doki. Szia, Doki! El is ment. Nem tudom, hogy mit csináljak. Kiengedjelek, nem-e? Hello, Stock! Éppen kergetnek egy gárdot. Tactical Holiday Unit Epsilon 11, designated Golf 1. Hello, Stock! Itt van velem, hát magyarok. Ez egyelőre már jönnek az összeték. Eléggé. Tudjátok, hogy megjött hát az MTF. Inkább azt kergessétek. Ja. Nem tudok mit kezdeni ezzel egyelőre, már jönnek az összeték. Eléggé. Már itt vannak az összeték, úgyhogy... 4-en vagytok, itt nem téged egy... Ott van egy Laszti... Szia! Bro, várjam már! Hello, várj, hadd nyisszam ki akkor. Ellen. Úgy nézzünk, ott van! Úgy nézzünk ki, mint valami szovjetus katonák. Okay, let's go. Így, mennyire rippáltak meg itt van. Loot van. Easy rája. Tiszta. Várjuk meg a többieket. Komoly, nem vártad meg a más őt. Nem láttam. Sorry. Light containment zone is locked down and ready. Azért. Én voltam magyaróval, úgyhogy inkább ne engemet kergesszél, jó?
A gyorsgombok nem működnek a játékban, azt mondtam? Mondtad, igen. Kettő káosz van. Szia Káosz, itt van egy. És egy puska loot szerintem. De akkor most minden káosz beleszámítok ebbe? Igen, már minden. Már mindenki embernek számít. Szabkázott. Berusz. Szabkázott a Káosz. Hol? Hát a... Szabkázott. Igen, itt Itt ment egy lift. Ott ment le a káosz. Itt ment le. Zombi! Kiugrott le! Mire szó utána ugrott? Kapott forügyet? Így fel a liftet, ráugrok. Ráugrok a liftre, jó. Nem kapsz holdemiket. Tényleg nem. Nem voltál itt Bétánál? Ilyet akkor leugrok. Akkor le tud ugrani a RCP Mindenki lyukba? Jéj! Várj, leugrok. Nyom. Mamma mia.